nagyon jól sikerülne, mert nekem az az osztályrendes fénypontja. Fogunk grillezni. Nem is fogunk grillezni. Most már direkt csinálja, hogy... És 9:05-kor indult a vonat. A napéletre. A benyomásom nem más, mint hogy egy utcában annyi csöves van, mint Szombathelyen összes. Jó, break! Buri, most nagyon break! Most told neki! És megkérdezte a Sipitől, hogy Sipi, de mikor? Van olyan gyógyszer, amire lehet inni, és van olyan, amire érdemes. Pécsen jártunk a Székesegyházba, nagyon csúnya templom volt, én az ilyenre adnék EU-s támogatást, szóval úgy inkább. You said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me. It felt so lonely in your company. But that was love and to make us still remember. Jay Warner, Tom Boxer, Morella, let's go! You will leave me for the there's nothing in this world that can take me from my girl. I got a heart screaming, oh, I could be falling for love, but that ain't good enough. Baby, I'm falling for love, I'm falling. Gyere, köszi! Schmidt Anna, már Matilda, jó mondom a nevet? És Szekér Emese. Itt egy Really sweet, my little doggy in my hands. I sure have the hottest bands. I am telling my white lie. A szállás nagyon szép, nagyon szobája, nem alszunk külön, együtt tartjánk, egy szobában, egy ágyon, 5-6-an, ahogy jó lehesség, de szerintem minden szuper, egy kicsit lehetne bejebb, de nem kell felvenni, mert amúgy jó. That I'm the lock and you are my key. 'Cause I'm dreaming of floating on the waves of love that's coming over me. I got the reason to feel it in my body. That I'm the lock and you are my key. 'Cause I'm dreaming of floating on the waves of love that's coming over me. Délután mégsem megyünk az állatkertbe, de menjünk a rakpartra, meg aztán menjünk az árkádba. Ez lesz a délutáni program. Az esőről még nem tudunk semmit sem. And I just can't wait till the day
templomot 1941-ben építette második János Pál pápa. A narcisztikus jegyek máig megfigyelhetők a templomon. Ennek köszönhetően hatalmas a turizmus Győrben és a városban. Az órát még Londonba hozták Clark Ádám, magyar technikus és óra művész 1191-ben, és mai napig mutatja ugyanazt az időt, amikor azt beállították. Tönkítettem a felül. Igen, van itt át téged, Gondolom, ez ki lesz a mai este meglepetés pálya. Igazából ez már rendesen vélenek hogy Nem tudom. De a tippelnet kéne mégis Senkit nem tudok elképzelni. mire Az biztos, hogy én nem leszek. mire száll? Anya. Nagyon ígérhetek, hogy jól fogok viselkedni. Biztos? Szülöm és szeretem. Ő azt, hogy mindent fog, és egy taggal bővült a családom. Szia, anya! Remélem minden hazajutok élve. Jó, elhisz minden. Élvezem Győrt. Azt, hogy szeretem. Cső. Na, cső. Jó, üzentem. A magánéletemről nem szeretnék nyilatkozni. Köszi a kajás. Világvégéig szeretnék. Egy élmény. Szia, anya! Többet. Na, jó van. Hát süssél valami finomat, mert megyek haza, talán. Szia, anya! Azt üzenem, hogy szeretlek, és enni fogok, ígérem. Anya, én nem ígérem, hogy enni fogok, mert a nap 24 órájában eszem, szóval ez lényegtelen, de azt viszont megígérhetem, hogy jól fogok élni. Pali. Ennyit. Pali. Vagy esetleg Frodi. Szeretem. Jaj, de mit üzennék? Sziszi, 1 órányra vagyunk a szálláson, hajnali 3 óra van, azt sem tudjuk hol vagyunk. Itt van a dolgok, Át kell mennünk a hídon. átmenjünk a hídon. Jó, Bori, nem megy. A híd alatt, Bori, a híd alatt. Az akkor otthonos. Figyeljetek emberkék, figyeljetek, szerdai emberkék, akik megnézitek. Én tudom hol. Figyeljetek. Basszus, én itt voltam, ezt tudom ezt a helyet. Hát. Basszus, ott a híd, látom a hidat. Itt vagyunk hatan, lemaradtunk, azt sem tudjuk, hogy hívnak minket, de tudjuk, Balogh Péter vagyunk, hogy Abér Bori, meg Csaba Zsusi. Bori? Mi van? Meg lehet élni belőle? Tehát akkor igazából... de az messz, akkor menjünk. I'm the daughter waiting for
faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races. Elnéztől a kilátást, egész korrekt, csinálnál akkor a kör. Most mire várjuk? The tears are filling up their glasses. No expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. A tatárjárás alatt a tatároknak egyszer sem sikerült elfoglalniuk Pannonhalma várát, ez viszont a török idők alatt már nem így volt, hiszen a török seregek négyszer is elfoglalták az apátságot, rengeteget romboltak, és azokban az időkben az összes szerzetes elhagyta Pannonhalmát, szétszélettek az országban, illetve külföldre menekültek. So much to do, so much to see, so what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Először is beszélnék erről a két rajzmű grafikáról, az 1224 és az a török idők előttről való, ezek voltak a lakórészek, és ezeket rombolták fel leginkább a török seregek. So you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. István király viszont egy furcsa rendszer alapján a nevének a latin monogramjával saját kezűleg tudta hitelesíteni a különböző iratokat, és egy ezek közül az adománylevél is. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. Tamások felfedezték a várost. Igen, megtudtuk, hogy jövőre időnk nagy részét az egyetemen a Bridge szórakozó helyen fogjuk tölteni. Ahol jó zene van. És olcsó a sör. Tomi, ha bekerülsz! És addig elmúlok 18. Ettünk kebabot is 250 forintért. A döner kebab soroknál. Nagyon finom volt. Standing in the light till it's Nézzük, élveztem. Jó volt a hangulat, este is jó volt. Mai nap az fáradtó volt, meg unalmas, mert Pannonhalmát szerintem senki nem élvezte, de jó volt, az a lényeg azért. Semmi nem volt, rövid volt, aztán most megyünk haza, fáradt vagyok, és felkészülök egyet. Nem tudom. Menjél tovább. Az egész ilyen hoztam, hogy nem tudtam felállni. Ebben leányta az egész kávézat, végleányta Feri. Meg amikor parkolva kumogtak a kidobók, hogy miért odahány, és vigyük arrébb gyorsan, mert a vendégek bele fognak lépni a hányásába a bejárat előtt. Mesélj pocokkal! Pocok kiszokott? Pocok Győrben, vagy 10-szer kiszokott szegény Feriben. 15-ször. Az borrai volt Szeretném átadni a fejnek ezt a jelképes díjat a hétvégén, ő volt a legrészegebb, és ő nyert. Gratulálok Feri. De beléptél. Túlélted. Ügyes vagyok. Tényleg a pillanat. We didn't wanna call it too early. Now it seems a world away, but I miss that day.